álmomban a családomnál jártam, a kis szobában s a konyhában. Szerettünk volna egy nappalit, s a gyermekünknek egy biciklit. Pénzünk nem volt, csak hitel jöhetett szóba. Reménykedtünk, hogy jobb lesz majd a holnap. Bementem a márvány palotába, adós rabszolgaság lett az ára. A részleteket időben törlesztettem, a magas kamatot, banki költségeket, a törstőke sohasem csökkent, mikor a világválság megérkezett. A munkahelyem hamarosan megszűnt. Bíztam az államban, biztos majd segít, de én is munkanélküli lettem. A hazámnak már nem kellek. A bank felmondta a szerződésem, a követelés egy összegű lett. Jön a végrehajtó, mindenünk úszik, a nejem ordít, a gyerek sír. Magyarokat küldenek a más világra, a politika mégis őket imádja, pedig mindnyájukat anya szülte. Az egyik hízik, a másik szenved, kifosztják és szétzúzzák a családot. Lelencházba taszítják az apróságot, gazdasági válság, munkanélküliség, az életet sem számít a nagyobb profitért. A befolyásuk lassan egyre csak nő, a külföldi csődvédelem nem menő, a szociális háló átszakad, a káros utak ábora egyre dagad. Szolón, Árkón, az ókori Athénban az adós rabszolgákat felszabadította. Hölgyek, urak, a parlamentben, termékél valamit még idejében. Messze-messze a Kárpát hazától, a kölcsön segít, nem pedig rombol. Alacsony a kamat, nincs uzsora, és kamatmentes övezet is van. Nem bocsátok meg, de annyit tehetek, hogy Angliában új életet kezdjek. Egy húsüzemben kecsölök, gyűjtöm a fontot, s a hitelt nyögöm. A feleségem megnyugodott mára, egy vénszivarral él Toszkánában. A gyermekünk megkapta a bicikliét, az állami otthonban valakiét. A Bux Index nem remegett meg, a forint stabil a lakásunk árverésen. A fedezet kevés, a követelés több lett, még mindig tartozom és törlesztek. Végül mindenki boldog lehet. Egy család felbomlott, de az adós fizet. A parlamentben ízletes a szendvics,
Én megmagolom az Englist. Gyere haza, apa! Szépen kérlek! Nem kell a bicikli, csak vigyél el innen. Álmomban otthon jártam. Nincs már senki a gyerekszobában.